Sziasztok! Én Dinya19 lennék, és a mai téma nem más lenne, mint már bemutatta az egész világ, de én is csinálok belőle egy tutoriát. A Minecraft letöltésre. De így teljes verzió, úgyhogy mindent megmutatok. Először is bármilyen kereső, Java. Most nincs éppen a Java, ezért nekem most le kell töltem, most már is mutatom, hogy ön kell. Rányomtuk erre a cuccra. Amúgy az Hamachi majd nem tudtok játszani, mert ez új lett, és úgy letöltöttek a mácsit róla. Szóval ne jöjjetek meg, ha jaj, kiír valamit. Nem fog csatlakozni. És megjöttem, de leszartam. Destination folder. Tölt valami fasság. Fasságot. Fasz tölt ennyit. Nem gondoltam. Na, ez nem fog jönni, ha bepipáltátok, csak akkor szeretem, hogy mappal legyen összes. Nem kell. Elkezd tölteni. Faszom tudja. Kezd el tölteni. Na. Csináljad. Oké. Jó, minden. Most érünk a lényegre. Új ablak. Na. 1.5.2-et fog most letölteni. Ezt letöltitek. Nem érzékel nekem vírust. Chrome. Mondom, olyan vírushoz ez a chip, ezt utána azt az oldalt. Ne töltsed. Letöltő központ. Tudni illik, hogy mit illik. Na, végre. Na, oda nekem szart. Mi kell nekem? Azt hozzad be, ne hülyeségeket. Idegesítsem már fel. Ne idegesítsem már fel. Mit képzelsz magadról? Jó, lakraftok. Más tutoriában majd készülni fogok, mert ez így nem konkrét, hogy most keresgetem a szarokat. Jó, ez még nem tölt. Kurva, hogy most ebbe a videóba keresetek. Bocsánat. Káromkodás ellen, de muszáj. Nem bukit szerver kezdés érdekel. Nem érte, hogy mit akarok. Jó, nem magyar kell nekem. Angol. Tudunk angolul is. Jó, te megteszed nekem. SP, úgyis mindig az SP-t szoktam tölteni. Jó.
Ezzel letiltanak. Szar zene. Link, jó, Minecraft. Jó, MCSP free.exe. Link nem lesz, mert én is most ezt találtam. Nincs ezzel időm. Tölteném addig. A gépezni? És ez itt az a szek. Micsoda? Na, csináljon már. Taszok el. Komolyan itt taszok el. Betölt. Még jó, hogy nincs empty a szerverem. Ez jobban lefogyaszt. Majd máskor készülök, mert ez egy nem konkrétan 6 perc. Jó, és akkor szerintem a videó ennyi is lett volna. Tetszett, lájkoljátok, sziasztok!